Sziasztok srácok, elérkeztünk egy újabb GTA Online heti frissítéses videóhoz. A jelenlegi hét júni 18 és június 25-e között fog tartani, tehát addig élnek ezek az akciók, pénzszerzési lehetőségek és minden egyéb, amit ebben a videóban hallhattok és láthattok majd. Előjáróban annyit erről a hétről, hogy sokkal jobb, mint amik szoktak jönni, és vannak eléggé különös, nem éppen megszokott dolgok is, úgyhogy nagyon kíváncsi leszek majd a véleményetekre, hogy ti hogyan értékelitek, meg mit gondoltok erről a hétről. Szóval nem is akarom tovább húzni a szót, nézzük is, hogy mi mindent kaptunk ezen a jelenlegi héten. A belépési bónuszokkal kezdeném, illetve hát egy bónusz van, de jól esett kimondani, hogy bónuszok. A ruhatáratokban megszerezhetitek ingyen a Coil USA Tee-t, ami egy tök menő póló, tök jól néz ki, legalábbis nekem nagyon tetszik. De ami ennél sokkal, de sokkal jobban fog tetszeni mindenkinek, az a pódium autó, ami nem más lett a héten, mint az Ocelot R88. Igen, az egyik formula autó került fel a pódiumra. Lehet, hogy emlékeztek rá, télen volt a PR4 is pódiumon, szóval annyira nem meglepő, hogy felkerült az R88 is, de mindenképp örömteli, hiszen 3.115.000-be kerül eredetileg, ami ugye mondanom sem kell senkinek, hogy nem éppen olcsó. És csak így érdekességképpen mondom, hogy február 27-én került be a játékba méghozzá az Open Wheel versenyekkel együtt. Hát nagyon sok sikert kívánok hozzá mindenkinek, remélem, hogy mellétek áll a szerencse. Akciók a héten, rögtön négy olyan dologgal kezdünk, ami nem éppenséggel megszokott, hiszen négy jármű is ingyenesen megvásárolható most. Ezek a BF Raptor, a Shizu Hakuchu, a Princip Nemesis, illetve a Hot Rod Blazer. Hogy pontosan melyik weboldalakon és hogyan tudjátok megvenni őket, azt most láthatjátok a videóban. És én amondó vagyok, és nyilván ez egy kicsit ilyen magyaros felfogás, de ha már ingyen van, akkor vegyétek meg őket, mert nem sűrűn vannak ilyen akciók, szóval a helyetekben semmiképpen sem hagynám ki. És folytassuk is tovább a leárazásokat, hiszen van még egy pár. Nos, a Rocket Voltik 40%-kal olcsóbb, és így 1.728.000 dollárba kerül. A Stromberg 35%-os akciózáson esett át, így kicsit több mint 1,5 millióba kerül. A Vapid Flash GT 1.005.000 dollár jelenleg, és utolsó járművünk a Progen Italy GTB, ez 40%-kal olcsóbb, és ennek köszönhetően 713.400 dollárba kerül jelenleg. Kettő akció maradt még hátra, egyrészt 50%-kal olcsóbbak a Special Cargo Warehouse-ok, illetve 40%-kal az Office irodák, tehát érdemes lehet ezeket is kihasználni és lecsapni rájuk. Jöjjenek a pénzszerzési lehetőségek, hiszen azokból sincs hiány, azok sem maradhatnak ki. Egyrészt tripla szorzós az összes ejtőernyős küldetés, illetve a bodyguardos fizetések is, illetve dupla szorzósak az Open Wheel versenyek és a VIP Work kihívások is, ezeket itt tudjátok elérni. Nem tudom, hogy mennyire vágytok rá, hogy tripla szorzós ejtőernyőzést játszatok, de hát most itt a lehetőség rá. Én megmondom őszintén, hogy egy kezemen meg tudnám számolni, hányszor ejtőernyőztem, mióta megvan a játék, pedig kb. 2014 vagy 2015 óta játszom már a GTA Online-t, és na mindegy, hagyjuk is. Semmi más nem maradt már hátra, mint a kettő time trial, az egyik az RC Banditós, ez a Little Seoul Park, és egy 1 perc 10 másodperces idővel állunk szemben. Nem akarom ismételgetni magamat az előző videókból, de ez is egy nagyon sokat szorra visszatérő pálya, egyszerűen gyorsan megoldható time trial, szóval szerintem nem lesz vele semmi problémátok. Vannak ennél ezerszer nehezebb RC banditos pályák is, jelenleg nincsen se dupla, se tripla szorzó rajta, ez nyilván kár, de alapvetően így is a szokásos 101.000 dollár járni fog érte, ami még mindig remek pénz, és azt gondolom, hogy nem érdemes kihagyni. Most pedig nézzük a Land Vehicle-os time trialt, ami a Power Station és egy 1 perc 26 másodperces idővel állunk szemben. Hát gyerekek, mikor megláttam, hogy ez a pálya lesz, én tökre megörültem, mert úgy voltam vele, hogy simán menni fog a múltkori videóban is, mikor, hát mondjuk elég régen volt már ez a time trial, de mikor még akkor volt, kb. Elsőre sikerült. Úgyhogy mondom, tök király, simán menni fog. Hát igen, kb. 10-szer próbáltam újra, mire sikerült megcsinálni, mert folyamat elcsesztem a végén, vagy folyamat nekem jött valami idióta NPC. Úgyhogy, ha a forgalom jól jön ki, és nem ütelt titeket egyetlen NPC sem, akkor igazából probléma nélkül meg kéne, hogy legyen, esetleg még a végén figyeljetek oda, hogy ne essetek el. És mindenféleképpen azt az útvonalat tudom ajánlani, amin én is mentem, mert ennél egyszerűbbet én nem nagyon találtam, és szerintem így lehet a leggyorsabban megoldani. És ugye, mint mindig, most is megkapjuk a szokásos 101.000 dolláros jutalmunkat,
És igazából ennyi lett volna ez a mostani hét. Írjátok le akkor kommentben, hogy mit gondoltok róla, tényleg kíváncsi vagyok. Én pedig nagyon szépen köszönöm a figyelmet, srácok, legközelebb találkozunk. Én Dani voltam, sziasztok!